régen, ha megnézed, én még emlékszek ilyen dolgokra, az emberek ha beszélgettek akkor tényleg vagy okos, értelmes dolgokról beszéltek, vagy szórakoztató dolgokról beszéltek. A szórakoztató dolgok az azt jelenti, hogy jókat nevettek azon, amiket mondtak. Ugye az is okos, értelmes dolog, ha szórakoztató dologról beszélnek az emberek, mert jókedvet csinál. És a jókedvcsinálás az egy okos, értelmes dolog, mert ha az embert jókedvre derítjük, akkor a gondolkodása az felgyorsul. Tehát nézd meg, hogy ugyanaz az ember mondjuk ha jókedvű, akkor milyen tempóba tud beszélni, vagy ugyanaz az ember mondjuk depressziós, milyen tempóba beszél? Hát a depressziósból úgy kell kihúzni a szót. Oké? Gondold végig. Egy jókedvű emberből nem kell kihúzni a szót. Egy jókedvű ember az nem ül be a sarokba. Már nincs sarok. De ott van. Érted? A fal vége. Mert ugye az nem jókedv, amikor az ember megpróbál másoktól valamilyen szinten távolságot tartani. Tehát a jókedv azt is eredményezi, hogy az ember az központba akar lenni. Egy jókedvű ember az központba akar lenni. Vagy legalábbis ott az emberek központjába akar lenni. Világos ez? Lehet hogy nem azt jelenti hogy éppen ő beszél, de ott van közvetlen közelébe annak aki beszél. Érted? Az ember egy olyan lény akinek van valami érdeklődési köre. Mindnyájunknak van valami érdeklődési köre, bár egy depressziós embernek már éppen nincs érdeklődési köre. De hogyha az ember még nem depressziós hanem csak fél, akkor még valamilyen szintű érdeklődési köre van, méghozzá mire vonatkozóan? Az olyan témákra amik félelmet idéznek elő. Na most képzeld el hogyha egy ember olyan témákban érdeklődő ami félelmeket idéz elő, akkor ettől majd kevésbé fog félni. Pedig neki pont arra kellene törekedni hogy kevésbé féljen, nem? Vagy például egy haragos ember az milyen témákban lesz érdeklődő? Olyanban amiben lehet dühöngeni. Na most gondold végig, vajon hogyha egy ember olyan témákban érdeklődik amiben lehet dühöngeni, az vajon pozitív? Az vajon jobbító hatással van az ő életére? Hát biztos nem. Nem kicsit biztos hanem nagyon biztos hogy nem. Vagy például egy olyan ember aki mondjuk ilyen rossz indulatú, ilyen ellenségeskedő, az milyen témákban fog érdeklődni? Hát amivel szembe lehet ellenségeskedni. Oké? Na most ha gondold végig hogyha az ember amelyik ellenséges témákban érdeklődő akkor vajon az jobbító hatással van rá? Vagy a környezetére? Ha ki van csukva? Nem olyan rossz mint a félelemben lévőnél, de mégis rossz. És az embereknek még ilyen alapszintű dolgokban sincs szinte semmi tudásuk.
ez alap. Régen egyszerűen az emberek kerülték azokat az embereket akik mondjuk félelem témákban voltak érdeklődők, vagy dühös témákban voltak, dühöt okozó témákban voltak érdeklődők, vagy rosszindulatú témákban voltak érdeklődők, kerülték őket. Most meg ez a jellemző. Érted? Ez a jellemző. De ezáltal neked jobb lesz az életed. Hát ha azt gondolod, hogy ezáltal jobb lesz az életed, akkor te bolond vagy. Erre nem lehet mást mondani. Tehát ha megnézed, csak ennek alapján, amit most elmondtam, az emberek saját maguk rontják el a saját életüket. Oké? Tehát saját maguk rontják el a saját életüket. Mindenkinek a saját döntése az, hogy mi iránt érdeklődsz. Oké? Nincs rád kényszerítve, hogy mi iránt kell érdeklődnöd. Te az iránt érdeklődsz, ami iránt akarsz. Nem? De érdeklődhetsz olyan témák iránt is, ami pozitív változást tud létrehozni az életedben. Na most akkor menjünk még vissza egy kicsit. Ha egy olyan ember, aki az iránt érdeklődik, ami félelmet okoz, az tud létrehozni a saját életében pozitív változást? Soha, addig míg ezt csinálja. Ha valaki arra érdeklődik, hogy dühösködjön, akkor az fog az életében, azok a témák fognak jobbulást hozni az életére nézve? Hát biztos, hogy nem. Ha valaki például rossz indulatoskodik, ami azt jelenti, hogy olyan témákat keres, amivel szemben lehet rossz indulatoskodni, lehet ellenségeskedni, akkor az vajon az ő életére pozitív hatással lesz? Nem. Tehát sőt, ha ezek az emberek, akik ez a három típus, az ilyen témák milyen irányba fogják inkább vinni az életüket, pozitív irányba vagy negatív irányba? Döntsétek el. Ez mind negatív irányba, tehát magyarul még rosszabb állapotba kerülnek tőle, hogyha a félelemben lévők félelem témát keresgetnek, érdeklődnek, ha haragosak, amire lehet haragudni olyan témákat, és az ellenségesek meg amire lehet ellenségeskedni, még rosszabb állapotba kerülnek tőle. De az jó az embernek, hogyha egyre rosszabb állapotba kerül? Akkor végül is, ha jobban megnézzük, akkor kik rontják el a saját életüket? Hát saját maguk az emberek, nem? Hát saját maguk azáltal, hogy milyen témára érdeklődők. Érted?